Ez az! Sziasztok, én Pityugari vagyok, és ma mini bajnokságozni fogunk a honfoglaló 4. részében, és hát meglátjuk, hogy meddig tudok eljutni ebben az egész történetben. Remélhetően nyerek, vagy legalább bejutok a középdöntőig, vagy elődöntő, nem tudom, hogy hívják. Mondom, ez a selejtező rész, az a, hát nem tudom, ilyen elődöntő, vagy középdöntő, vagy nem tudom, és akkor itt a döntő. Ugye, mint a régi rendszerben, tehát nem kell szerintem ecsetelni. Anyai mini bajnokság, ugye, már csak fél óránként indul a honfoglalóban. Nem tudom, régen talán ez gyakrabban volt, ha jól emlékszem. És akkor indulunk. Sorsolódjunk. Ismeretlen népek, tök jó. 0-11-11 szintek. Egész jó lesz akkor szerintem. Wow. Hány méter magas az istállós kő csúcsa? Nagyon sokat írtam szerintem. Valahogy 500 körül lesz. Ó! Oh! Király! Még jó, hogy az első megérzésemre hallgattam. Hát akkor ezzel a lépéssel most nagyon szépen elérünk mindenkit. Aminek én nagyon örülök. Hány centiméterről dobnak a dartsban a szabályok szerint? Hát vagy 3 méterről. Nem tudom. Ah. Egész jó. Először a 2.80-ba gondolkodtam, de hát most végül is nem számít. Az eredmény tekintetében ez most lényegtelen. Tuti rám megy, persze. Persze. De akkor már borsod jó lesz. Melyik éppen halt meg Zrínyi Miklós költő, író, államférfi? Hú. 64-ben. Ez az! Azért ez most kellett segítség. Bőven. Jó, akkor meg körbeveszem magamat, hogy esélytelen legyen rám törni, az életemre törni. Most azon gondolkodok, hogyha tovább jutok a középdöntőbe, akkor azt egy külön videónak vegyem-e fel. Hendoláros volt az Egyesült Államok legnagyobb címletű kinyomtatott bankjegye 100. 100 000! Gyerekek! Hú, azért a harmadiknak volt egy kis gótja, hogy nagyon sokat mondott. De azért az 1 000 000 az tényleg sok. Na, oké. Ádám és Éva hány gyermekét említi név szerint is a Biblia? 3? Talán, vagy 2? 3. Jó, király. Saul, Dávid, Salamon lesz ez a történet? Talán, nem vagyok benne biztos. Mintha az lenne, mintha. Ha meg nem, hát nem. Akkor Istenem. Lényeg, hogy tudtam, hogy 3. Na hát, eddig egész jól állunk, kérem szépen. És az első körnek akkor így lassan vége lesz. Ha nem tudásnak a kakuk a saját fészkébe 1-et. 0-át. Ja, de a kakuknak nincsen saját fészke, és ezért mondják azt, hogy kakuk tojás. Ma is tanultam valamit. Persze. Úristen. Már értem akkor, hogy mire mondják ezt, hogy kakuk tojás. Jó. Hát a kéket akkor be fogjuk támadni, hogyha a piros nem foglalja el. És nem foglalja el. Melyik állat élőhelyen nem Afrika? Hát a nyuszi. Mondjuk. Csak egy ötlet volt. És ő nagyon erősködni akar, úgyhogy őt vesszük akkor be előbb. Mégis. Fekete gyöngyszem. Pelé lesz. Vagy Maradona? Jó, Pelé, király. John Travolta. 60. 55-re gondoltam. Nem! Mi? Aj. Lassabb voltam. Hát igen, ilyenkor szerint a sebesség, ugye? Húha. Tán.
Szeged? Fehérvár. Mm. Igen, mert Pest megyében van Pákhoz, nem? Hát igen, akkor viszont eléggé logikusnak tűnik. Jó, megint csak én fogok jönni. Hát a nagy dob valószínűleg egy ütős hangszer. Logikus. És hánynapos hónap az augusztus 31. Ez szerencsére egész jó idővel megválaszoltam. Melyik országban megjelenül a Wall Street Journal? Egyesült Államok. Melyik évben halt meg Ludwig van Beethoven? Hú, de mákos vagyok! Gyerekek! Melyik országot tanulzik a felkelő nap országának? Japán. Puszi. Ez jó volt. Hát akkor... egész jó kilátások vannak arra, hogy tovább jussak innentől. És szerintem mehet egy videóba az egész. Bocsánat. Melyik együttes albuma a Süsű a sárkány? Edda? Bergendi? Ez ki a fene tudta? Na mindegy. Úgyhogy akkor egy videóra veszem, hogy fog alakulni majd a középdöntő, mert valószínűleg tovább jutok innentől. Na gyere! Mi nem kell a kókuszgolyó elkészítéséhez? Zsemlemorzsa. Darált kezd kakaóval, konkrétan kb. Ennyi kell. Meg kókusz. Elektromos elem. Lehet korára tettem. Fenébe. Na mindegy. Azt az 1000 pontot pont nem fogom sajnálni. Főleg, hogyha a területét megszerzem. Melyik tétel segítségével számoljuk ki a hiányzó oldalt? Hát a Pitagorasz tétellel. Melyik évben volt Mádéfaj veszedelem? Úristen. Fogalmam nincs. Passz. Mindegy. Lényegtelen. Hova kéne menni a pulykakakost venni? Szekszárdra? Debrecenbe? Hány méter magas Albánia legmagasabb helycsúcsa a korab? Dunno. Ezt tudja, hogy becsalta. Becsalta, hát segítséget használ. Bármintha én ne használnék segítséget, úgy csinálunk. Tudja, hogy járapül a váromra. És most mindent meg fog tenni azért, hogy ő nyerjem. Spanyol és a quechua. Táj. Peru. Az lett volna a másik gondolatom. Mindegy! Ha kiejtesz, kiejtesz, de tudom, hogy ezt már megvetted. Jaguar. Ah, yeah. Becsalja, figyeljétek meg. Betippeltem. Hát, ha jó lesz. Oh! Ez az. Gyerekek! Micsoda csata, he! Micsoda csata! Bejutottam a középdöntőbe. Oké. Okay. Hogy állunk? 21-en játszanak jelenleg. Hát jó. Akkor várakozó állásba tesszük magunkat is, akkor hogyha folytatódik a bajnokság a középdöntővel, akkor újra jelentkezni fogok. Na hát eléggé jól állnak a zöldek, mint látjuk. 9-ből 7 zöld, 2 kék, és akkor 20 másodperc múlva következik a középdöntő.
ahol piros leszek. Ja nem, zöld. Jó. Oké. Okay. Azt hittem, hogy jó. Jó, oké. Okay. Zöld leszek. Ami eléggé jó jel, mert ugye a zöldeknek eddig egész jól ment a dolog. No, lássuk. Eddig egész jól megy. De? A középdöntőktől félni szoktam, mert... fenébe. A középdöntőktől félni szoktam, mert ott már nagyon sok okos ember van. Meg azért a kérdések is szerintem nehezednek. Bár nem tudom. Nem vagyok benne biztos. Tuti Pestre repül rá, és nem. Hol legyen enyém Pest, léci? Székesfehérvárra megy. Nem. Jó, hát akkor nem. De buta vagy. Relativitás elméletét? Azt hittem, hogy idősebb korában. Igen, nem is olyan hitték el neki, ugye? Ezt a relativitás elméletet, ha jól emlékszem. És most fog rám repülni. Na most fognak úgy kivéreztetni, hogy öröm lesz nézni. Erre biztos vagyok. Aj, Pestet elvitték. Nem baj, Borsod még ott van. Tip. Egész jó. Jó, nem baj, egy már van végre. Legalább sebezhetőnek tűnök. Nem tudom. Gyerünk már. Haladjunk a korral, mert szeretnék végezni. Következő kérdés. Miképpen te végénykedett Londonban has felmert szőcsek? Úristen. Fogalmam nincs. Te jó rég volt, nem? Vagy ez 1900-as évek? Igen. 1883 jobb lett volna. Ajajaj. A mindegy. Így is van egy katonánk. Illetve egy befoglalt megyénk. És hát akkor legyen miénk Szabolcs, mert miért ne? Alapon. Működve. Melyikében volt az első magyar rock opera sztár csinálok és bemutatója? 80? 90? 80 lesz szerintem. 81. Végre 2. Hát akkor nyilván itt fogok a legközelebb állni hozzá. Tehát logikusan ezt jelölöm meg. Mert ugye itt csak egyre leszek tőle. Itt 2 lenne, meg itt is 2 lenne, úgyhogy akkor ez volt a legjobb stratégiailag. Költsei a Vanitatum Vanitast mikor írta? Hmm. 23-ra gondoltam, de teljesen jó lesz ez is. Először 23-ra gondoltam tényleg, csak hát... Mindegy, úgyis majd érettségünk kell tudni jól, nem? Mondani. Tippelésnél viszont most jól jött, hogy... És hát nem jött rosszul az, hogy 23 helyett 17-et írtam. Nyilván rám megy. Mely zenemű szereplője Örzse? Hár János. Azt hiszem. Ez az. Still good enough. Második hely. Mondjuk egész egyenlően vagyunk.
Azt kell mondjam. Ó, Pestet akartam beonolni, na mindegy. Ki János Vitéz szerelme? Iluska? Azt hiszem. Oh yeah. És az élre törtünk. Még a végén döntős leszek. Milyen durva lenne elsőre döntőt nyerni, he? Ez az, gyere rám. Melyik fáraó vívta a kádesi csatát időszállításunk előtt 1974-ben második Muvatalisz Hetit a királlyal? Ménész? Ramszesz, igen, ő volt a másik gondolatom. Na mindegy. Milyen nemzetiségű ember találta fel a golyóstollat? Hát magyar. Ne tudd, léci, ne. Ez az. Néha emberek olyan egyértelmű dolgokat nem tudnak. Hát rárepülünk akkor a kékre. Mi nem szükséges a gulyásleveshez? Karfiol. Ezt talán még csak tudja. Ne már! Nem hiszem el, hogy nem lépett ki ez a játékos. A ebbe közül még portugália autójelzése. P. Nehéz volt. Hány méter magas hegycsúcsa Jungfrau? 3400? Lehet ez egy picit sok? Teljesen jó. Francba! Hát nem elég jó. Hát nem elég jó, úgy néz ki. Ne gyere már rám! Mely hatóanyag a váltségezárja serkentő hatást adtatt a koffein? Magyar Atlétikai Klub. Szerintem elég korán. A fejébe! Igen, gondoltam, hogy 19. század. Szerintem 15-ben is Katinka volt. Nyilvánvaló. 1980-ban, tán. 76, 82. Igen. Pont most veszük Töriből. Ugye Kádár története, amiről beszélgetünk. És rám repül! Kuna! Üzbék kuna? Horvát kuna! Viszlát, világ! Horvátországban nem euró van. Ja, nem, Horvátországban csak most lépett be az Unióba. De hülye vagyok. Na mindegy. Hát ez van. Ezzel így akkor. Melyik mester szereplője? Jónás. Vagy brémi buzsikusok? Szaffi. Na jó. Elhagyjuk a játékot. És akkor köszönöm szépen a figyelmet. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek meg. És a hatodik részben fogok majd két nézővel játszani. Erről majd a Facebook oldalamon, illetve a következő, az az ötödik videó alatt a leírásban fogtok majd tudni értesülni. És szerintem az ötödik videó is majd egy ilyen bajnokságos történet lesz. Helyezésem 7-9, ami azt jelenti, hogy 500 XP-t kapok, ami egy egész szép mennyiség, úgyhogy végül is jó. És akkor ennyi lettem volna mára. Még egyszer köszönöm a figyelmet, legközelebb találkozunk, addig is minden jót mindenkinek, és tehát akkor a következő videóban újra halljuk, illetve látjuk egymást, vagyis nyilván te se látsz engem, meg én se téged, de te hallasz engem. Tehát, na. Sziasztok!